Akkor következik Halmi Zsolt Batman előadás. Fogadjátok nagy szeretettel a képreménytől. Köszönöm szépen, sziasztok! Először is 2024-et írunk. Nem tudom, tudjátok-e, hogy a Batman-nel kapcsolatban mi az a kettő darab évforduló, ami jelenleg 2024-ben ünneplünk? Tudja-e valaki? Hát először is most ünnepli 85. születésnapját a denevéremberünk egyszer, és 1989-ben, 35 évvel ezelőtt mutatták be Tim Burtonnek a Batman, a denevérember című filmjét. Voltam Debrecenben a jubileumi vetítésen, és ott kiállt a szervező, és megkérdezte, hogy ki az, aki 1989-ben látta ezt moziba. Úgyhogy most én is feltenném a kérdést nektek, van-e köztetek olyan, aki 1989-ben látta moziba a Batmant? Az nyújtsa fel a kezét. Van egy, kettő, nagyon jó. Debrecenben is ugyanez volt a helyzet, ott három ember nyújtotta fel a kezét. De hogyan is alakult ki egyébként ez a figura, hogyan is jelent meg az amerikai képregény piacon, és mi volt a koncepció ezzel kapcsolatban? Annak most egy kicsit nézzünk utána, hogy ugye Amerikában a képregénynek különböző korszakai vannak. Ugye van az aranykor, ezüstkor, bronzkor, modernkor és a posztmodernkor, ezekre osszák be ugye az amerikai képregény történetét. Ugye az amerikai képregény aranykorában jelennek meg a szuperhős képregények, és egy rövid bevezetőként kicsit eltérek Batmantől, mert visszakanyarodok Supermanhez, ugyanis annak idején 2-17 éves srác bement egy kiadóhoz, hogy hozott valami hülye figurát, és szeretné ezt megjelentetni. És így a kiadók sorra kirugdosták a srácokat, hogy fiúk, ezekkel a baromságokkal ti nem fogtok befutni. Na ez a figura volt Superman, ami valójában lefektette a szuperhős zsáner alapjait Amerikába, és onnastól kedve töretlen népszerűségnek örvendett. És ennek ellentetjeként fog létrejönni majd a Batman figurája, ugye a legyőzhetetlen, a fényből táplálkozó, az emberiség védelmezője Superman, ellentétben Batmannel, aki ember, a sötétségben van, és a bosszút próbálja. Halad. Tehát az első megjelenése 1939-ben lesz a Batmannek, akkor még közel sem gondolták volna, hogy ez ennyire befutó karakter lesz, ugyanis berakták a Detective Comics 27. számába, mondva, hogy meglátjuk, hogy befut-e, nem fut-e be, ez az újság el fogja bírni. No már most, hogyha valaki szeretne egy eredeti 1939-es Detective Comics 27. számot, akkor nyissa ki nagyon a pénztárcáját, mert mint láthatjuk, 200.000 dollártól 3 millió dollárig terjed jelenleg ennek az árfolyama. Tehát, hogyha valakinek van otthon, az most nagyon jól járt, de valószínű nincs. Ugye, eredeti nevén Bruce Wayne, erről is fogok majd beszélni, hogy hogyan alakul ki a karakter neve, és ugye a szuperképessége, ez a filmben is elhangzik, ő valójában milliómos. Ennyi a szuperképessége. A figura megalkotója... Kicsit ugrál. Jó. Tehát a figura megalkotásához különböző művészettörténeti korszakokból, zeneművészeti korszakokból, irodalomból vesznek alapot a két alkotó, Bill Finger és Bob Kane. Az első Leonardónak a repülő szerkezete, amit ugye hátra lehet szerelni, és elvileg a madarak röptét próbálná utánozni. Ugyanakkor a 1920-ban bemutatják a Zorro jele című filmet, hogyha valaki olvassa a képregényt, akkor az eredet történetében az van, hogy a Wayne család a Zorro jele című filmre fog elmenni, és akkor ölik meg a szüleit. A másik pedig a Broadway egyik színdarabja, ugye a Denevér opera, és hogyha emlékeztek a filmre, akkor ott pedig, ugye a Nolan-féle trilógiára, abban az eredet története pont ez, hogy a denevérről jönnek, és akkor ölik meg a szüleit. Az első terv így nézett ki. Tehát fogják, nekiülnek, és megpróbálják kidolgozni ezt a figurát. Eredetileg ugye a Superman és a különböző szuperhős sökre próbálják, és annak a színvilágát próbálják megjeleníteni, és ezt majd később el fogják vetni. A merev szárnyakat egy rugalmas köpenyre fogják cserélni,
lecserélik ugye a maszkot egy csukjára, hegyes füleket kap, és egyre jobban hasonlít majd egy denevérre, és megváltoztatják a karakter színét is, és gyakorlatilag abból az lesz. Tehát ez lesz végül ugye a Batman figurája. A titkos személyazonosságot ugye Bob Kane találja ki, pont a Zorro jele című film alapján, miszerint ugye Don Diego a milliómos, és ugyanakkor ő Zorro is, tehát ez fogja inspirálni Bruce Wayne-nek az alakját, és maga a név, Robert Bruce, ez a skót királynak a neve, tehát innen fogják átvenni, ez lesz ugye a név egyik eredete, a Wayne pedig őrült Anthony Wayne, amerikai függetlenségi háborús hősnek a nevét fogják felvenni, és a kinézetét pedig Bob Kane saját magáról fogja mintázni. Figurák ugye, mivel nem találják befutónak kezdetben ezt a figurát, ezért az alkotók el fogják adni a kiadónak $100, és onnastól kezdve ugye a kiadó tulajdonát fogja képezni maga a figura, és új írókat is fog kapni, és az új író ugye Gardner Fox lesz, akinek ezeket a denevér alakú különböző kütyüket köszönhetjük, ugye a denevér formájú technikai eszközöket, a fegyverövet, és ugye megjelenik majd a Batmobile, mint új eszköz. Bill Finger később vissza fog térni a képregényhez, és a Detective Comics 33. számáig kell várni, ahol le fogják majd leplezni végre, hogy mi az eredet története. Addig nem igazán lehetett tudni, hogy hogyan lesz ő Batman, hogy lesz Bruce Wayne-ből Batman, és ebben a 33-as történetben fogják elmesélni végül. Íme itt látható a két figura, aki megalkotta őket, ugye Bob Kane és Bill Finger. Batman eredete, ugye a kiváltó okot nem kell elmondani, ugye az egész egy családi tragédiával kezdődik, ugye a képregényben, mint mondtam, a Zorro jele című filmről fog menni haza a Wayne család, és akkor fogják megölni őket a bűn sikátorában. És innestől kezdve ugye a motivációja az ifjú Bruce Wayne-nek, hogy ez soha senkivel ne történhessen meg még egyszer, hogy megölik a szüleit, vagy egyáltalán bármilyen bűntény áldozata lesz, és gyakorlatilag innestől kezdve a bosszú fogja vezérelni. A alter egója, már ha alter egójának lehet nevezni, mert ugye nagyon nagy kérdés az, hogy most ki az igazi, Batman vagy Bruce Wayne? Melyik az álca? Batman vagy Bruce Wayne? Ugye legtöbben azt mondják, hogy Bruce Wayne az álca, mert ugye a milliómos Fitchurt fogja majd a külvilágnak mutatni, aki senkivel vagy semmivel nem törődik, és ugye itt felmerül a dolog, hogy vajon ki lehet ő, és ki ő az álcája. Ugye a Batman karakterének, ugye sokan hívják ugye a sötét lovagnak, célja ezzel az egész ruhával a félelemkeltés ugye a bűnözőkben, ugye különböző technikai felszerelések használata, ezen kívül ugye átlag feletti fizikummal rendelkezik, filmekből biztos tudjátok meg, aki olvassa a képregényt, hogy ugye rengeteg harcművészetet kitanul a világ különböző tájain, ugye nyomozó is egyben, Ra's al Ghul például mindig nyomozónak hívja, és Superman szerint a világ legveszélyesebb embere. Ez onnan ered, hogy amikor az igazság ligát a képregénybe Darkseid elkapja, egyedül Batmannek sikerül meglógnia, és Darkseid úgy áll a dologhoz, hogy mit árthat nekem egy ember, és ekkor mondja Superman, hogy valójában ő a világ legveszélyesebb embere, tehát nagyon sokat árthat neked, és ugye a valós énje Batman Bruce Wayne-nek. Batmant meghatározzák a társai, a segítői, valamint ugye az ellenfelei, ellenségei egyaránt. Ugye segítői között találhatjuk Robint, ebből 4 Robin volt eddig összesen, amióta a képregény létezik, ugye itt látható a 4 Robin, róluk még majd lesz szó, valamint ugye Alfred Pennyworth, aki ugye az inasa is, a barátja is, és gyakorlatilag nagyobb hozzáférése van a denevér kompjúterhez, mint bárki másnak, és James Gordon természetesen, valamint későbbiekben hozzácsatlakoznak majd különböző más figurák, egyéb denevér karakterek. Batman ellenségei, ugye, amik meghatározzák szintén az ő működését, talán a leghíresebb ezek közül ugye a Joker, ami a Batman első számában jelenik meg. Ugye a Batman a Detective Comics-ban fut, majd ugye önálló sorozatot kap, és ebben a sorozatban lesz az, hogy először feltűnik
maga a Joker figurája, aki Jerry Robinson, Bill Finger és Bob Kane alkotása egyben, és a Nevető ember című film ihlette, és itt látható a Nevető emberből a főszereplő, és itt látható mellette, hogy a Jokernek az első megjelenése. Ugye a Joker eredet története filmekben és képregényben más-más módon jelenik meg. Ugye a legismertebb, hogy egy vegyi üzembalesetben beleesik egy vegyszerekkel teli kádba, és gyakorlatilag ez a sokk, és azzal, hogy megváltozik a külseje, ezt fogja majd az őrületbe kergetni. Gyakorlatilag létrejön egy pszichopata sorozatgyilkos, akinek egyfajta fekete humora is van, ami szintén végigköveti ezt az egész képregényt. Batman karakterét az 50-es évek cenzúrája idején egy ilyen kis bugyuta figurává fogják majd degradálni, de erről majd fogok beszélni még. Ugye 70-es évektől fog visszatérni Joker figurája, tehát az 50-es, 60-as években a bugyuta karakter lesz, 70-es években visszahozzák újra, viszont egy újabb pszichotikus vonást fog kapni, miszerint csak a móka kedvéért fog gyilkolni. És a legismertebb képregények, amiben benne van Joker, ugye a gyilkos tréfa, ez az, amikor Barbara Gordon felügyelőnek a lányát lebénítja egyetlen lövéssel. Később ő lesz majd orákulum, a tolószékes, aki ugye segíti a szuperhősöket. A másik a halál a családban, ez amikor Jason Toddot, a második Robint gyakorlatilag meg fogja ölni, és a halál a családra, az pedig az újabb érából való, itt pedig Batman összessegítőjét próbálja eltenni láb alól. Másik figura, aki szintén a korai ellenfelei ellenségei közül való, ő lesz ugye a Pingvin, Detective Comics 58. számában fog feltűnni, ugye Bob Kane és Bill Fingernek a figurája és a kreálmánya lesz, 1941-ben fog debütálni, és a Cool cigaretta márka fogja megihletni az alkotókat, tehát innen fogja majd kapni a figura a külalakját, ugye Oswald Chesterfield Cobblepot néven fut, ugye egy mesterbűnöző lángelméről van szó, úriember kinézettel és nemesi származással, azon kevés Batman ellenfelek közé tartozik, ami nem mutat őrültség jeleit, tehát nagyon kevés ilyen figura van. Ugye ő egy mulatót üzemeltet, és van egy átalakított esernyőre, illetve nem csak egy, hanem több, és ugye ezek különböző fegyverek, amiket ő szokott használni, tehát képzett fegyveres és fegyvertelen harcban is. Tehát ahhoz képest, hogy egy kicsi köpcös figura, Batmannek nagyon sokszor meggyűlt vele a baja. A másik érdekes ellenfele, ugye a madárijesztő, szintén 1941-ben fog debütálni. Bob Kane és Bill Finger alkotása lesz ez is. Az ihlet forrása Irvine-nak az Árnyasföld legendája, gyakorlatilag a fejnélküli lovas története fogja ihletni. Ugye Jonathan Crane figuráját, aki ugye egy doktor és a félelem iránti megszállottságot kutatja, és kísérletezik gyakorlatilag a saját diákjain, egy pszichopata gyilkos gyakorlatilag, és szintén képzett harcművész, ugye madárijesztőnek öltözik be, ugye ez volt neki gyerekként a csúf neve, ezzel csúfolták őt, és ezt a karaktert fogja magára ölteni, és ugye egy sarló és a kasza lesz gyakorlatilag, amit ő használ. Másik ismert figura, ugye két arc figurája, ugye Harvey Dent, kerületi ügyész, aki ugye szintén Bill Finger és Bob Kane alkotása, 1942-ben fog debütálni a Batman képregényekben, ugye a Detective Comics 66. számában. A figurát ihlette Dr. Jekyll és Mr. Hyde figurája, ugye a két arc gyakorlatilag, és ugye az operaház fantomja, a félarcú fantom, valamint ugye a kettes szám megszállottja lesz maga a figura, egy Janus arcú figuráról beszélünk, ami ugye minden döntését a pénzfeldobással fogja eldönteni. És nézzük egyáltalán, hogy fejlődik a karakter, mert ugye ahogy véget 1939-től ugye elkezdődik a második világháború,
és onnastól kezdve a karakter is változni fog. Alkalmazkodok mindig az adott korhoz, és gyakorlatilag egy magányos, sötétben mozgó, egy dárkos karakter lesz, amit eredetileg megterveznek, amit mondtam, pont Supermannek ugye az ellenfele. Ugye Batman ugye a bosszúhajtja, és ugye a sötét, és a emberiség sötét és könyörtelen oldala. Ugye az aranykorban lesz először 40-ben önálló füzete. Érdekesség, hogy itt még lőfegyvert is fog használni Batman, de ez majd később megváltozik, tehát innestől kezdve ezt megtiltják benne. Valamint ugye a 38-ban megjelenik a Robin figurája Dick Grayson, akit ugye megment, és innestől kezdve egy apa figuraként is meg fogják jeleníteni Batmant. A második világháborúban a legtöbb szuperhőst besorozzák. Superman ugye a frontvonalba fog harcolni, szó szerint a nácik ellen. Addig Batman német kémeket és szabotőröket próbál elkapni. Propaganda borítók készülnek, ezeken a borítókon ő maga is harcosként van megjelenítve. Próbáltak vele ugye az emberek azonosulni, és ezzel ugye a katonákban a harci szellemet tartani a második világháború idején. És elérkezünk az ezüstkorba, ahol 1954-ben egy Friedrich Wertham nevű pszichológus megírja az Elcsábított ártatlanság című könyvét, és innestől kezdve gyakorlatilag beindul a képregénynek úgymond az üldözése, és bevezetik a képregény cenzúrát. Batman ilyen, vagyis Wertham olyan dolgokat ír ebbe a könyvbe, ami ma már bebizonyosodott, hogy nem igaz, sőt pont az ellentétje igaz, miszerint ugye Batman nőgyűlölő, innestől kezdve egyre több női szuperhőst és női karaktert kellett a képregénybe behozni, ez sem volt igaz rá. Azt állította, hogy Robin és Batman között homoszexuális viszony van, ez sem volt igaz. Valamint ugye azt állította ez a jó ember, hogy a képregény elbutítja az embereket, elveszi a kedvet az olvasástól, és nagyon-nagyon sok minden olyat írt, ami nem volt igaz, viszont nagy hatalma volt, és a kongresszus majdnem betiltotta az összes képregényt Amerikába, és ezért létre kellett hozni egy cenzúra bizottságot, és ezáltal sajnos ilyen bugyuta, sötét tónusú bugyuta történetek fognak megjelenni. Ennek egyik variánsa lesz Batman és a különböző földön kívüliekkel való harca. Gyakorlatilag el fog menni a Batman a science fictionnek a irányába, és ugye, amit mondtam, több női karakter fog majd megjelenni a képregényben is. 1960-ban a Brave and the Bold című képregényben meg fogják alkotni az Igazság Liga című szuperhős csapatot, és ebben Batman lesz ugye az egyik alapító tag, és az első földön kívüli civilizációval való harcuk, ugye ez a földön kívüli sztárró, a csillag, ami ugye a Suicide Squad második részében benne volt, szerintem a világ legbugyutább ellenfele, de hát ugye ez a cenzúra idején készült. 1964-ben egy Julius Schwartz nevezetű illető veszi át a DC-nek a szerkesztői posztját, és innestől kezdve Batmant visszahozza az eredeti sötét tónusú képregények világába, újraéleszti gyakorlatilag Batmant, megszakítja ezt a fantasztikum és science fictionnel való keveredését, és elindítanak egyfajta detektív történeteket, és 1966-ban ugye Adam West-tel bemutatják a Batman sorozatot, aminek hatására a denevérembers füzetei egyre jobban fognak fogyni, és új Batgirl lesz benne, Barbara Gordon, és ugye a sorozat végével sajnos a képregény népszerűsége is csökken, és a DC kénytelen lesz új utakat választani, és elérkezünk a 70-es évekbe, a képregények bronzkorába, ahol teljesen visszatérnek a sötét, komorú, dárkos Batman sztorikhoz, és innestől kezdve a cenzúra is elkezd felbomlani. Dennis O'Neill és Neil Adams munkássága jellemző erre. Innestől kezdve detektív történetek fognak megjelenni, nagyon sok nyomozós Batman sztori fog napvilágot látni, és újra előveszik a társadalmi problémákat, a szélsőséges csoportokat, a korrupciót, amiket eddig nem lehetett képregényben ábrázolni.
Jó, igen, ezt már elmondtam, és bevezetnek egy általános szabályrendszert is, ami gyakorlatilag a Batman képregényekre fog vonatkozni, hogy hogyan kell megjeleníteni, milyen eszközei vannak, stb. És elindítanak több olyan képregény címet és olyan történetet, ami ugye megváltoztatja gyakorlatilag a képregénynek a jövőjét. Ugye az új főszerkesztő Doug Giordano lesz a bronzkorban, és gyakorlatilag megjelenik az új Robin. Ez egy teljesen új karakter lesz. Érdekességképpen a olvasók nem szeretik a Jason Todd-os történeteket, és gyakorlatilag amikor a Halál a családban című képregényt 1980-as évek közepén piacra dobják, a nézők, illetve az olvasók fogják eldönteni azt, hogy mi legyen a sorsa, hogy Joker megöli-e Jason Todd-ot, a Robint, vagy pedig nem, és gyakorlatilag a nézők vagy az olvasók fogják eldönteni, hogy igen, halljon meg. 1986-ban Frank Miller elkészíti a Sötét lovag visszatér című igen komor jövőben játszódó öreg Batman történetét, ugye a megkeseredett Batmanét, és gyakorlatilag ezzel elindul egy újabb Batman éra, ami az 1989-es Tim Burton film megjelenéséhez fog vezetni. Jó. És mint mondtam, elindul egy újabb történetszál. Marv Wolfen és George Pereznek, hogy a Végtelen világok krízise 12 részes történetében rengeteg képregény hősnek megváltoztatják az eredeti történetét, átírják a teljes DC képregény univerzumot, és így meg fog jelenni Frank Millernek az első év című képregénye, ami újra definiálja Batmannek az eredet történetét. Természetesen meghagyja azt, hogy a szüleit ugye megölik, de egy sokkal bővebb formátumba fogja megjeleníteni, és egy sokkal komorabb Gothamet fog bemutatni. Ugye utána jön a Halál a családban című képregény, majd Alan Moore és Brian Bollannak a Gyilkos tréfa és Grant Morrisonnak az Arkham elmegyógyintézet című képregénye. Gyakorlatilag ezek a nagyon komor, sötét hangvételű képregények lesznek azok, amik ugye bevezetik az 1989-es Batman mozifilmet. Majd megjelenik ugye a harmadik Robin, Tim Drake, és ugye különböző nagyszabású történetek, ugye a Nightfall trilógia, ahol gyakorlatilag Batman gerincsérülés szenved, mert gyakorlatilag Bane ketté töri a gerincét, és átveszi helyét egy Azrael nevezetű figura, majd ugye a második részben rehabilitálják Bruce Wayne-t, és legyőzi az egyre erőszakosabb alteregóját, és gyakorlatilag utána visszatér, és újra Bruce Wayne lesz ugye a Batman. Jaj! Mi történt? Kis technikai probléma. Mit lehet csinálni? Köszönöm. Most visszaugrunk akkor gyorsan oda. Tehát innen jönnek ugye ezek a nagyszabású történetek. Utána jön ugye a Kataklizma és a Senki földje, ahol gyakorlatilag Gothamnek egy földrengés elpusztítja. És visszatérünk ugye a posztmodern korba, ahol Frank Miller újra a Sötét lovag visszatérről fog egy képregényt készíteni, és a posztmodern korba ugye az új szereplőkkel meg fog jelenni ugye a Hush című képregény, ahol egy gyerekkori jóbarátjáról gyerül ki, hogy egy szuperbűnöző, és visszahozzák Jason Todd-ot is, Vörös Maszk néven, vagy Vörös Sisak néven. Megjelenik Batmannek a fia, ez is egy eltitkolt szál volt eddig, ugye Talia Ghul, Ra's al Ghulnak a lánya és Bruce Wayne gyermeke. Ő lesz az, és ő lesz majd a negyedik Robin. És eljutunk oda, amikor az újabb krízis kötetek fognak történni, és innestől kezdve megölik gyakorlatilag Batmant.
de ő is vissza fog térni, tehát képregényekben nincs olyan, hogy véglegesen hal meg valaki, és ugye egy 6 részes történet folyamon vissza fog térni, addig Dick Grayson, az első Robin fogja helyettesíteni őt. Majd elérkezünk a Flashpoint Paradoxon című képregényhez, ahol Flash visszamegy az időbe, és megváltoztat mindent, és innen a DC újraindítja a képregényeit, és elindítja a New 52 nevezetű érát, ahol 52 darab képregényt indítanak újra, és 52 multiverzum fog megjelenni, illetve 52 univerzum fog megjelenni benne. Ugye másik jelentős képregény ebből a korszakból, ugye a Baglyok Bírósága, és a Baglyok Városa, és itt kiderül, hogy a Bruce család is tagja volt ennek, és ugye a Halál a családra, amit már mondtam. Az Endgame-ben elvileg megölik Jokert is, de természetesen ő is vissza fog térni. És gyakorlatilag 52 szám után meg fog szűnni ez a New 52 nevezetű próbálkozás, és a Rebirth-nek veszi át a helyét, ahol visszatérnek az eredeti számozáshoz, tehát ugye fogták magukat és mindent lenulláztak, de rájöttek, hogy ez nem fog működni, és újra kezdték gyakorlatilag ezt az egészet. A másik ebből az érából érdekesség, hogy a Watchmen című sorozatot összehozzák a DC univerzummal, és ebből fog megszületni egy rövid történet, valamint be fogják hozni majd a DC univerzumba a Sandman világát is, hogyha valaki látta a sorozatot, akkor azt tudja, hogy miről beszélek, és akkor így megpróbálják egységesíteni, és ugye létrehozzák ezt a Dark Knight Metal című sorozatot, ahol egy sötét multiverzumba fognak átmenni, és itt fog megjelenni gyakorlatilag a Sandman, mint a DC univerzum része. És gyakorlatilag ennek lesz majd a folytatása a Death Metal, és ezzel ugye lezárják ezt a sötét multiverzumos témát, és gyakorlatilag véget vetnek a Új 52-es és a Rebirth folytonosságának is, és gyakorlatilag 2022-től elindítanak egy új szénál gyakorlatilag a DC-nél. Na, így gyorsan körülbelül ennyit tudtam elmondani most így hirtelen Batmanről, hogyha valakinek van még valami kérdése, akkor az nyugodtan tegye fel. Ha nem, akkor köszönöm a figyelmet.